Permetezni indul Vegyelek Csongor Temerini termelő, aki közel 200 hektáron gazdálkodik. Kukoricát, szóját és cukorrépát termeszt, búzát nem vetett. A búza vetését azt kivettük forgalomból, tavaly még volt, az idén jobbnak láttam, hogy nem vetik. Rengeteg a permetezni való, betegségek fogják, és nem látok számítást a búzavetésben. Legjobban a cukorrépában tanálom meg a számításomat, szója, kukorica. Egyelőre ezekkel foglalkozunk. A krumpli bogarakat szedi le a növényekről saját parcelláján Varga István agronómus. Így leszedegessük, végigjárunk. Azt mondja, lát némi fantáziát a krumpli termesztésben. A bogarak mellett a fitoftóra gomba betegségtől is meg kell védeni a növényt. Erre több módszer van. A gombabetegségmentes vetőmagnak a beszerzése, a burgonyának, a krumplinak a betöltögetése, feltöltögetése, és ma már ezek az agrotechnikai műveletek mellett annyira ki van szorítva ez a gombabetegség, hogy elegendő egy-két védekezési, vegyi védekezéssel is meg lehet védeni, hogy egészséges legyen az ültetvény. Temerinben idén először szervezik meg a permetezés után üresen maradt vegyszeres flakonok összegyűjtését, május 28-án, szerdán. A termelők a közművesítési közvállalat telepi lerakatában adhatják le a környezetre ártalmas hulladéknak minősülő műanyagot.